Ezt ölje meg. Igen! Mennyi az idő? Ajjaj. Várjunk. Mi történt a generátorral? Miért nincs itt világítás? Na mindegy. Sziasztok, Misi vagyok és végre visszatértem az internetbe. Azért nem videóztam sokáig, mert egy nem működött a mikrofon, 2 nyaralni voltam. Na akkor kapcsoljuk is ezt vissza. Sokkal jobb. De vajon mit? Vagy ki kapcsolta le a generátort? Nézzük meg, hogy ott mi van kint. Aj! Az ott mi? Egy tank. Egy takjárat. Nézzük meg, hogy ki hozta, vagy ki hagyta itt. Azt a de jó. Van-e rajta valamilyen jegyzet, vagy ilyesmi? Lehet, hogy a tetején van. Rossz irányból mászok fel. Remélem, hogy tényleg nekem van ez, hogy mi. Ott van egy lap. Olvassuk el. Készen álltok? Akkor lássuk. Üdv Misi, amiért te voltál a legjobb mesterlövész a hadseregben, meg miattad nyertük meg a háborút, ezt kapott cserébe. Egy názást, használt felelősséggel, vigyázat veszélyes tank. Hát ez jó. És ingyen papírt is kapta. Próbáljuk ki. Az a generátor mit csinál? Ennyi. Király. Még van-e hozzá lőszer? Van. Azt a király páncélozott kocsi végre. Most már csak úgy kell betudatni a garázsba, vagy hova, hogy ne romboljak le semmit sem. Tökéletes. Nézzük meg, hogy a fúrók hogy állnak. Tele van. De nincs hozzá ilyen kanna. Na most menjünk egy gyorsabb autóval valóba. Egy kis meglepetés. Itt van a régi épületem. És ott van az a repülő szivárványkocsi. Majdnem belütköztem a fába. Itt meg a zombi.
Már csak egy csali kell, ami meg is van. Jaj, hallom a hangját. Megvan. Csúnya meglepetés lesz. Még egy pár darab, utána kész is lesz a tökéletes csapda. Jó, lopakodásom van. Jó, meg a zombi nem vett észre, hogy futok. Van egyszerre csak az egyiket. Meg a zombi, gyere már! Azaz! Ezt ölje meg! Igen! Mindegy quickskópolok! Amit adotta meg a zombi. A robbanó töltény. Lézer, MR. De használjuk már ezt a robbanó töltényt, vagy mit? Azaz. Ja, ez nem a robbanó. Végig rassolok. Nem? Ajaj. Teljesen tiszta. Igen. Speciális erő. Na jó, itt vagyok a Rangerök bázisán. Csak megszerezni a fegyverüket, olyan jók. Nem, ez zajos. Akkor csak lopakodok és megszerzem azt a jó fegyvert. Ha itt van. Nincs a háztetőn? Itt van hozzá töltény. Teleszkópi. Hú, kezdek éhezni. Majd mit kell lennem? Itt van. Ez nem kell.
Jó, nézzük innen. Ó, itt van. Ez az. Szerelj fel és ideje sorozni. Igen, annak a zombik ezerrel. Szedjétek már szét. Jó, akkor egy csali. És a többi minden barát lesz. És goodbye, motherfuckers. Jó, ezt megszoktátok. Szétsorozom titeket. Gannyótok van. Ó. Azaz, hangtompítói a fegyveremre. Ez is jól jön, de... Jó, ennyi. Jó, ideje visszamenni a bázisra, és az én bázisomra. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, Misi vagyok, és sziasztok!